Üdvözlök mindenkit, Monori Bence vagyok, és hát ahogy a címben is látható volt, ebben a videóban egyfajta ilyen immelámmal gyors, a maga értelmében gyors, de elmagyarázott tutot fogok mutatni Matte Paint kategóriában. Magyarországon nem nagyon vannak egyébként ilyesfajta videók. A legtöbb forrásanyagot azt általában az ember inkább külső csatornákról, fórumokról találja meg, hogy hogyan is lehet egy ilyen munkának nekilátni. Úgyhogy fontosnak tartottam, érdekesnek, hogy hát talán magyar nyelven jó lenne, hogyha mások is belelátnának ebbe a dologba. Miközben menni fog a videó, időközönként el fogom mondani, hogy mi történik éppen a képernyőn, másrészt mivel ez egy több hetes procedúra, ezért nagyon nehéz úgy beszélni önmagáról a munkafolyamatról, hogy az izgalmas is maradjon, mert hát gyakorlatilag rengeteg időt emész fel a történet. Amit most éppen láthatunk amúgy a videóban, az egy base elkészítése, egy alap elkészítése. A matte paintek általában úgy szoktak indulni, hogy vagy egy fix koncepcióval kezd az ember, ami vázlat szinten fekete-fehér ilyen grey technikával készül, layerekből épül föl leginkább, és fotóreferenciákkal, vagy három előre renderelt, prerenderelt képformátumokkal dolgoznak, azokat térbe helyezik, és ezáltal keltenek egyfajta ilyen fotorealisztikust, hát artworknek nevezhető, de hát fotótechnika használatával nem kifejezetten mondhatni rajzolásnak. Van rajzolós, festős része is, például amikor az ember beárnyékolja, elhelyezi a térben a dolgokat. Mindent összevetve leginkább fotomontázsról beszélünk, csak ez digitális formában történik. Hol jelenik meg a matte paint? Matte painteket általában filmekben szoktak hátterezésnél használni. Gyakorlatilag amikor te látsz mondjuk egy sci-fi filmet, vagy valamelyik kedvenc videójáték szériádnak az egyik legújabb trélere megjelenik, akkor amit látsz, gyönyörű szép hátterezés, környezetet, az nem elsősorban van lerenderelve stúdióban, szóval egy hatalmas tájképet nem fognak elkészíteni a animáció készítői, hanem ezt azért jóval megspórolják egy olyan technikai megoldással, hogy háttereket készítenek, amik már gyakorlatilag festményszerűen el vannak helyezve a jelenetben. Mikor már elhelyeztük a képeket magán a felületen, a vásznon, nevezzük vászonnak, az ember szépen elkezdi lemaszkolni azokat a fölösleges elemeket, amik nem kellene a képet beszélni, most égboltról például, vagy különböző olyan elemekről, amiket nem kívánunk megjeleníteni a képen, például a okáért, hajókat, házakat, embereket, ezeket mind érdemes eltüntetni, hogyha nincs benne a tervben. Legtöbbször, hogyha tájképekkel dolgozunk, akkor ügyelni kell arra, hogy ami távolabbra esik, szóval a szemlélő, a kép nézője számára távolabb esik a térben, az sokkal halványabb legyen, valamennyire igazodjon minden terettárgy vagy objektum ahhoz a fényviszonyhoz, amit mondjuk az égbolt meghatározásával adunk. Ilyenkor mondjuk szóba jön az is, hogy nem mindegy, hogy milyen képet használunk például montázsoláshoz. Nagyon sok időt és energiát megspórol az, hogyha az ember tudatosan, kifejezetten olyan fotókat választ ki, ahol az adott kompozíciónak megfelelően a megfelelő szögből kapja például a súroló fényeket, vagy pedig a fényeket. Furcsán néz ki, és amúgy ezek a sok apró kis hibák így az egész így összeadódik, és
előhozza azt, hogy valóban igen, nem tudom elhinni azt, hogy ez a szikla, vagy ez a vár, vagy az az űrhajó, az térben és időben ott helyezkedik el például, ahol, mert egész egyszerűen annyira kiugrik az egészből, az ember első ránézésre nem is látja, nem is tudja eldönteni azt, hogy mi is a valódi probléma, aztán, ha kicsit ránagyít és elkezd így körbe mazsolázgatni, látja, hogy igen, hát lehet, hogy például ennek az oldalán nem úgy fordul az árnyék, vagy hogy ennek nem szabadna nem szabadna ennyire látszódnia azoknak a kis részleteknek, mert nem azt a fényt kapja. A víz megjelenítése itt egy kicsit komplex dolog volt, mert egyrészt indultam egy alap sárgával, viszont időközben rádöbbentem, hogy az sok lesz, és unrealisztikus. Hittem abban, hogy hát egy nagyon erős sárga fénnyel nyilvánvalóan majd sárga lesz a víz is, de nem, egész egyszerűen nem működött, úgyhogy szépen, fokozatosan először egy ilyen blenderes boom map renderből, amit készítettem, csináltam egy rendert, azt ráhívtam, az se volt igazából elég, utána elkezdtem fotóreferenciákat keresni, és azokat kezdtem rámaszkolni, rámultiplájolni külön-külön layereként, így elnyerve a jelenleg is látható, sokkal realisztikusabb és hihetőbb vízfelületet. A tükröződése az objektumoknak az már megint egy másik dolog. Ott például sokkal egyszerűbb dolgon az embernek, egy valamire kell figyelni, hogy a vízen történő tükröződés és a vízre vetett árnyék az nem egy és ugyanaz. Szóval van külön egy vetett árnyéka gyakorlatilag a szikláknak, és van külön egy reflektációja. És a reflektáció az gyakorlatilag technikai szempontból úgy néz ki, hogy az ember másolja az adott layert, képet, amit már lát, azt letükrözi függőlegesen, és utána nyom rá egy blurt, egy motion blur. Egy másik jelenség még, hogy maguk a fotók általában nem pontosan abban a színvilágban fognak pompázni, ahogy te elképzelted mondjuk a képet. Ilyenkor általában szokott az ember játszani a szaturációval, a kontrasztokkal, kihasználja a lehetőséget a Photoshopon belül például a körvel, a levelekkel, kolorbalanszokkal, és hát rengeteg nagyon nagy méretű és tompa erősségű ecsettel úgymond stuffolja az ember ezeket a felületeket, ezzel is hozva azt a színvilágot, hogy gyakorlatilag ne ugorjon ki a képből. Számtalan sok-sok próbálkozás van itt egyébként a videó alatt, hogy láthatjuk. Nagyon-nagyon görcsölve kísérleteztem azzal, hogy hogyan tudom az előteret és a hátteret összehozni, de most az elmúlt pár perc projektjei azok annyiba is maradtak lényegében. Kivágtam őket, mert egyszerűen nem működtek. Maga egyébként ez az egész munkafolyamat is egyfajta kísérletezés. Mármint amikor az ember belevág egy ilyesmibe, akkor azért lehet, hogy van egy jó ötlet az embernek, de az nincsen tökéletesen az agyába vésve, hogy most pontosan minden egyes falomb és vízfodrozódás és felhő hogy fog elhelyezkedni, ha csak nem előzte meg egy nagyon komoly konceptárt. Szóval itt az esetek többségében nálam legalábbis inkább ösztönös jellegű, ami nem feltétlenül előnyös, de lehet vele próbálkozni. Nagyon sok videóanyagot néztem már egyébként az interneten arról, hogy hogyan is lehet egy ilyesmibe belevágni, hogy hol kezdődik az, hogy az ember tapasztalatokat gyűjtsön, és hogy meddig lehet ezzel eljutni. Mikortól számít valaki profinak, mikortól számít valaki jónak ebben a képalkotói metódusban, és az a helyzet, hogy igazából nincsen nagyon jó, nincsen tökéletes, és nincs olyan, hogy egy munka az kiváló lesz. Elkészítesz egy képet,
nagyon büszke vagy rá, nagyon friss, nagyon-nagyon ropog, nagyon működik. Ránézel egy hónap múlva, de lehet akár másnap is, és azt mondod, hogy úristen, mi ez? Nem szabad megijedni, aki mondjuk szívesen belevágna hasonlóba, nem szabad megijedni, hogyha valami nem úgy sikerül, ahogy azt elképzelte. A titok az egészben az nagyon egyszerű, nem kell ezt túl komplikálni. Gyakorolni és gyakorolni kell. Bármennyi munkát csinál az ember, igazából mindig lesz hova tökéletesíteni, de minden egyes munka lényegében egy lépcsőfok ahhoz, hogy el tudjál jutni egy olyan szintre, ahol már gyakorlatilag, hát most még nincsenek szakmabeli kapcsolataim, de mondjuk egy szakmabeli azt mondja, hogy igen, ezt az embert ezt komolyan lehet venni, ennek valóban olyan anyagai vannak, ami értékes. Másfelől viszont nem szabad megijedni a kritikától sem. Én például csak is kizárólag úgy szeretek dolgozni, úgy szeretek képeket készíteni, hogy bár mondjuk ha nem is ért hozzá az illető, akinek megmutatom, vagy azért van köze a dologhoz, de velősen megmondják pontosan, hogy mi a probléma a képpel. Nem szabad elfogultnak lenni önmagunkkal szemben, nyilván nagyon szigorúnak sem kell lenni, de az megengedhetetlen egy alkotói munkánál, hogy az ember csak azokat a kritikákat hallgatja meg, ami mondjuk pozitív visszajelzéseket ad. Mert számomra ezek nem jó visszajelzések. Én nem arra vagyok kíváncsi, hogy 1-től 10-es skálán mennyire tetszik valakinek a munkám, hanem az, hogy mind lehet javítani. És igazából én mindenkinek csak azt tudom ajánlani, hogy készít hasonló munkákat, akkor inkább azokra a véleményekre adjon, amik azt mondják, hogy igen, ez a kép ez jól néz ki, viszont nekem jobban tetszene, hogyha, és akkor kapja az ember az infókat, jegyzetel, és annak függvényében levonja a tanulságot, és úgy készíti tovább a munkát, javít rajta. Na most viszont átléptünk egy teljesen más fázisba, véget ért nagyjából a fölépítése a képnek, és kellene nekünk egy vár. Mit teszünk ilyenkor? Elkezdünk firkálni, rajzolgatni, megpróbáljuk fotóreferenciából, de nem lesz. Az a baj, hogy az ilyen mesterséges formáknál már sajnos nincsen ekkora szerencséje az embernek. Mi marad? A 3D modellezés. De én sose 3D modelleztem. Hogy kezdjünk neki? Nagyon egyszerű. Van nekünk egy SketchUp programunk, ami lényegében lakberendezésekhez és látványtervekhez szokták használni, nagyon sok unalmas dologra. De aki egy kicsit belelát a dologba, és túllát azon, hogy milyen lehetőségek kínálkoznak, az például már elkezd dolgozni, és ebből amúgy egyébként rengeteg videó van fönn az interneten, csak ajánlani tudom. Kemény felületekhez a la Hard Surface kiváló egyébként kezdőknek a SketchUp, űrhajókat, épületeket, fegyvert, mindenféle olyan dolgot, ami mechanikus, gyakorlatilag pompásan lehet elkészíteni benne. Ajánlom egyébként azt a technikát azoknak, akik szívesen csinálnának 3D elemeket is például a munkájukba, hogy ne egy az egyből egybe legyen megépítve a dolog, hanem először építsünk Lego-szerűen meg elemeket, amiket itt a videóban is látunk, hogy gyakorlatilag konkrét dolgot nem kezdtem el csinálni, hanem csak elemeket állítok elő, amiből később az ember elkezd legózni. Na ezt a technikát viszont kitbashnek hívják, és ezt általában 3D-be alkalmazzák. A lovagi páncélon keresztül mindent szoktak kitbash technikával csinálni, borzasztó gyorsan, mert le lehet tudni olyan folyamatokat, amiket gyakorlatilag órákat is képesek elvenni az ember idejéből. Így ezzel a módszerrel gyakorlatilag egy durván, most mondok valamit, 1,5-2 óra alatt el is tudtam készíteni a Dungeon várat. Én még egy olyan dologon megspékeltem a történetet, hogy én nem
körbeépítettem az egészet, hanem csak centrálisan félbevágva, az egyik felét készítettem el a várnak, a másik fele az pedig majd a későbbiekben gyakorlatilag tükrözve oda lesz illesztve hozzá, és össze lesz építve egy szimmetrikus objektummá. Textúrázni nem itt fogunk, hanem majd a Blenderben. Itt a képen már láthatjuk is, hogy az elkészült vár egy kicsit elnagyolva van, mivel úgyis a távolba fog látszódni. Hogy is néz már ki egyben készen. Ez maga a shaderezés Blenderen belül. Sajnálatos módon a videórekorder miatt problémák adottak, és nem tudtam megfelelőképpen rögzíteni a blenderes munkákat, viszont ígérem, hogy majd egyszer, hogyha lesz kereslet erre, és mondjuk valakit valóban érdekel, készítek külön egy blenderes videót arról, hogy hogyan is készül el egy textúrázás. Itt jelenleg már azt látjuk, hogy el van helyezve a képen a várunk. Nagy kísérletezések folynak ahhoz, hogy egyszerre kapjon is, azért egy erős fényt, mert hát a hegy mögött van, de a csúcsosabb részei már gyakorlatilag szabadon fogja a napfény. Mellette az, hogy távol is legyen, kicsit ködös legyen. Rengeteg utómunka történik a váron még itt a Photoshopon belül. Én legalábbis még nem vagyok azon a szinten, valaki biztos meg tudja már csinálni, én nem vagyok még azon a szinten, hogy gyakorlatilag ready-made-re, már bocsánat, hogyha hülyeséget mondok, szóval gyakorlatilag teljesen origi készen én bepattintom mondjuk a PNG-t a Photoshopba, és az önállóan mindenféle modifikáció nélkül működik is. Praktikus és ajánlott dolog még az, amikor az ember munkát készít, hogy egy idő után az embernek a szeme az elfásul. Szóval most azt nézzük, csak az első pár percét nézzük itt ennek a videónak, az is azért egy több órás munkának a folyamata, és egy idő után az embernek a szeme az elfásul, és ilyenkor ajánlatos egy idő közönként az egész komplett artwork-öt tükrözni, mert azok a hibák, amiket nem látunk eddig, mert teljesen hozzá volt szokva a szemünk, az egy új perspektívában gyakorlatilag kiugranak. Hosszú-hosszú kísérletezés és gondolkozás után, meg egy kis tipp segítségével, amit most így meg is jegyzem, köszönöm szépen Álmosnak a tippet, jó barátom, hajót helyezzek el a vízen, mindenféle egyéb más helyet, amitől izgalmas lesz. Visszatértünk a SketchUpba, az, hogy elkezdjünk összefarigcsálni egy kis hajócskát. Eredetileg kikötőt is szerettem volna, és sok kis apró hajót, de végül maradtam egy darabnál, ami úgy fog kinézni, hogy bele fog süppenni félig a vízbe. Ez egy ilyen hajóroncs lesz majd. Ugyanazt a technikai eljárás használom, mint a várkészítésnél. Kicsi elemeket készítek elő, azokat összeépítem, elhelyezem, tükrözöm, bemásolom, összecsúsztatom, és így készül a hajó. Nem látszódik a videón, mert a videószerkesztő, a videóvágó, felvevő az gyakorlatilag csak is kizárólag mindig azokat a programokat vette, amiket fő célból használtam. Itt folyamatosan kukkoltam egy hajót, amit a Google-ön találtam referencia anyagként, és annak a felépítése alapján kezdtem el megfogalmazni, hogy milyen elemekből is fog az én 3D modellem fölépülni. Később, miután elkészült a hajó, ezt ugyanúgy behívtam Blenderbe. Annyit kell tudni egyébként a Blender és a SketchUp kapcsolatáról, hogy az egyetlen értelmes dolog, amit SketchUpból Blenderbe át lehet hívni, az egy Front Wave Object formátum, ami igazából a legalapabb 3D formátumnak számít, és ott már hát shadereltem egy kicsit a hajót, próbáltam neki egyfajta ilyen fa textúrát adni, viszont gyakorlatilag a Blenderben ott sem történt meg az, hogy teljesen készen, használhatóan jelent meg a hajó, az csak is kizárólag alapként szolgált. Nagyon sok utómunkát követte még az, hogy az meg is álljon a lábán és hihető módon jelenjen meg.
Visszatértünk a Photoshopba, és itt már látható is, hogy bohóckodok magával a lerenderelt PNG formátummal. Nagyon sok verziót próbáltam ki, igyekeztem valami olyasmit találni, ami nem bontja a kompozíciót. A hajónál az volt a kihívás, hogy figyelembe kellett venni azt, hogy hol vannak a képnek a súlypontjai, az, hogy hova navigálja a tekintetet maga a kép kompozíciója. Elkezdtem itt szépen maszkolni a vízrendert a hajó körül, amit engem csak Blenderbe csaptam hozzá, és folyamatosan azt éreztem, hogy túlságosan nagy szerepet kapott a hajóroncs. Igyekeztem, akkor kísérteztem itt a perspektívával játszani, megtörni ezt a vízszintes horizontot, játszani egy kicsit a térrel, hozzáigazítani, és folyamatosan problémákba ütköztem. Ez sem kifejezetten egy órás folyamat volt, ennek is azért érnie kellett egy pár napig, míg úgy rájöttem, hogy mi az, ami működik, mi az, ami nem működik. Terveztem, hogy magához, a hajóhoz Blenderben szerkeztek külön vitorlákat, különféle kiegészítőket, apróságokat. Aztán végül elhagytam a dolgot, mert arra gondoltam, hogy igazság szerint ezeket az apróságokat már az ember, ha már ennyi mindent összefarigcsált az ember Photoshopban, ezt meg lehet oldani ugyanúgy Photoshopban is, a kicsi sérüléseket, recéket, a növényzet, kolsz, szennyeződés, ilyesmit, ami megjelenik például rajtuk. Ezeket már mind rá lehet építeni. Lehet látni a videón, hogy például ilyen szakadt rongyokat, mint képeket textúrának, így behívom, betorzítom, warp mesh technikával, kicsit sötétítek rajta, hogy annyira ne legyen patyolattiszta, ne világítson annyira, és így ez így magától, ez így adja magát. Szóval igazából persze, ha az ember gyakorlott, akkor már ezeket össze tudja rakni 3D modellező programban is, de egyébként a funkció céljából, mivel nem közvetlenül a hajó fedélzetén mászkálunk, ezért nem kap akkora nagy szerepet, és nem kell túlságosan rámenni a részletekre. Mi ez a zöld nyálka? Kérdezik. Ez a zöld nyálka, ez valójában nem nyálka, hanem növényzet lesz majd, viszont ahelyett, hogy az ember elkezdi szépen ráfirkálni a mintázatát, az, hogy hogyan fordulnak, mint a falombok, vagy plastikus, vagy nem plastikus, szimplán csak csináltam egy maszkot, azt kijelöltem, behívtam egy moha textúrát, és ami a zöld folton kívülre esett, az gyakorlatilag láthatatlanná vált, ami meg a zöld folt lett, ott meg megjelent a mohának a textúrája. Ugyanígy az a nagy fehér sáv, amit láthattunk az imént a hajónál, miközben a tükröződést csináltam, az gyakorlatilag azt a célt szolgálja, ez sokkal inkább egy eszköz, mint mondjuk eleme a képnek. Ezzel tolom el magát a tükröződést egy balra vagy jobbra, egy kicsit arrébb, és ezáltal a tükröződés az fodrozódik, megtörik. Mivel nem jégen van gyakorlatilag az egész jelenség, az objektumok, hanem egy folyamatosan mozgó és változó felületen, ezért ezen nagyon szépen rá lehet segíteni. Még van egy külön funkciója, hogy a Photoshopban a hasonló dolgokra az ember például kijelölt területeket, fillnek nevezik, az edit funkcióból lehet elérni, és az a lényege, hogy a kijelölt területet törli, majd egy ilyen miniatűr montást készít a környezetből, ami a kijelölésen túl van. Lassan elkészül a képünk. A képek vége fel általában két technikát szoktam használni. Az egyik egy nagyon-nagyon finom, minimális kromatikus aberráció, ami egy kicsit így összegyúrja a pici részleteket, valamint egy noise filtert szoktam még rárakni, amitől ilyen plakátszerűen szemcsés lesz. Annyit tudok még ajánlani, amikor az ember nekivág,
hogy nagyon nagy felbontásban egy ilyen 5000x 3400-es pixellel kell dolgozni, mert miután elkészül a kép, és mondjuk kiexportáljuk, ajánlott egy alacsonyabb felbontásba előhívni, mert ezáltal is gyakorlatilag összetömöríti ezeket az apró részleteket, amiket esetleg még benne hagytunk, hibákat, és összedolgozza gyakorlatilag a képet. Viszont most sajnos a videó végére értünk, rövidre kell fognom, úgyhogy nagyon köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. Remélem mindenkinek tudtam segíteni, akit érdekel a MacPaint technika is. Hát amennyiben szeretnétek több ilyen videót látni, akkor jelezzetek.